közösségi életünket olyan szinten megtartani, ahogy lehet. A KMKS alapszervezetnek a tevékenységét azért az elmúlt évben ugyanúgy, mint az elmúlt 3 háborús évben, én úgy minősítem, hogy nem tudtunk olyan rendezvényeket lebonyolítani, mint az előző évek során, ugyanis tömegrendezvényeket rendezni nem lehetett, fesztiválokat rendezni nem lehetett, közönségszervezést át kellett gondolni, és mindenképpen a közösségi igényeket is másképpen kellett megfogalmazni, mint idáig. Természetesen a nemzeti ünnepeket mindenképpen megtartottuk, néma főhajtással tisztelektünk a szabadságharc és forradalom 48-as hősei emléke előtt, valamint a Nagydobronyi Nemzetösszetartozás emlékműnél is megemlékeztünk június 4-én, és hagyományosan természetesen a november 18-i megemlékezést se szoktuk elhagyni, ahol is a sztálini terror áldozatairól szoktunk megemlékezni, szintén szűk körben. Szeretném köszönteni a kedves gyerekeket. Az elmúlt évben is, a 24-es évben is egy nagyszabású gyermeknapot tartottunk a Nagydobronyi Líceumnak a bázisán, valamint vannak olyan KMKS alapítványok, amelyek Nagydobronyban is működnek, és ezeken keresztül is sok olyan rendezvényt sikerült lebonyolítanunk, amit a Nagydobronyi KMKS alapszervezetnek a tagjaival valósítottunk meg. Ezek egy része a Pro Agricultura Carpatica asszonytagozatához kötődik, ugyanis az asszonyok szabadon mozoghatnak, és sikerült egy olyan közösségé formálni az asszonytagozatot, amelyik számos kárpátaljai faluban rendez különféle közösségformáló rendezvényeket, összejöveteleket, de ezek egy része ez Dobronyba valósul meg. Többek között itt a közgyűlésen említettem Halat, Vadat, Smijófalat, ez egy program volt, egy szabadtéri program, Nagydobronyi horgászló mellett, ahol az asszonyok megtanulhatták, illetve megtanították azokat a hal és vadételeknek az elkészítését, amit szabadtéren kivitelezhetőek. Valamint ugye az asszonyaink itt a Magyar Háznak a bázisán van egy szabadtéri kemencénk is, itt pedig Süski Magad rendezvényt szerveztek, ahol kegyérlángost sütöttek itt az érdeklődő gyermeksereglettel, azok is buzgón segítettek a kenyérlángosnak a gyúrásában, kelesztésében, valamint a kemencébe való bevetésében, ízesítésében, később meg is ették természetesen, arra volt kitalálva, valamint kenyeret sütöttek az urasztalára az újbor alkalmával, nem csak a Nagydobronyi Református Egyház számára, hanem itt a környező asszonytagozat tagjai, ki onnan származik, oda vitte az itten kisült kenyeret az urasztalára a újbor alkalmával, ezzel áldoztak. Egy nagyszabású rendezvényt bonyolítottunk le tulajdonképpen itt a Nagydobronyi Magyar Házban. A Hagyományok Háza szervezésében egy táncház került megrendezésére, több tucat gyerek részére. Mindenképpen a hagyományokhoz híven hagyományos paraszti eledeleket gondoltunk feltalálni a jelenlévőknek. Volt itt eceteslé, volt itt, mivel akkor volt szezonja, molyva krumpliból, tejfeles, agymázsíros, paprikás krumpli, tormalevélbe töltött káposzta, gombódás, kásás, meg sok minden egyéb olyan finomság, amit a nagymamáink is sütöttek, és talán érdemes lenne majd mindenképpen ezeknek a készítését feleleveníteni. Mivel még mindig a háborús időszakot éljük, tulajdonképpen
nagy terveket nem is nagyon fogalmazhatunk meg, mert itt dinom-dánom, meg zenés rendezvényeket nem ildomos és nem is illő rendezni, tehát mindenképpen olyan rendezvényeket kell megszerveznünk, amely egyrésztről a közössége szervezi, másrészt ő pedig inkább a hagyományok ápolásával foglalkozik. Hagyományok ápolásába pedig beletartozik mindenképpen a népi gasztronómiának az ápolása is. Ez Nagydobrony egy szintiszta magyar református falu, és nagyon tisztán elkülönülő sajátos gasztronómiával, és ezeket az értékeket szeretnék és fogjuk is bemutatni annak az interrégiós pályázatnak a keretein belül, amit a Szatmár Vidékfejlesztési Egyesülettel, mint főpályázóval nyert a Proagrikultúra Kárpátika Alapítvány, és ennek a kivitelezésében természetesen az asszonytagozat oroszlán részt kell, hogy vállaljon, ugyanis a nagydobronyi részlegén lesz a Kárpáti Magyar Líceumnak a tankonyháján kivitelezve ez a tanfolyam, amely 12 alkalomból fog állni, és megtanítjuk, vagy visszatanítjuk egyrésztről a líceumnak a szakácsképzéssel foglalkozó diákét, valamint azokat az érdeklődő gazdasszonyokat, akiket a nagymamája, édesanyja nem tanított, vagy akkor még nem érdekelte őket, hogy megtanulják azokat az ételeket, amit elénk főztek, aminek a jellemzője egyrészt laktató, másrészt mindenkor szezonális, és a lehető legfrissebb, hiszen a konyakerből vagy a kerből került elő, és a legkisebb ökológiai lábnyommal kerül a szántóföldtől a családnak az asztalára. Emellett közös programokat is tervezünk a romániai gazdaszervezettel, a szatmári gazdaszervezettel, és oda várunk kézműveseket, akit az ottan szerveződő különféle vásárokra fogunk majd kivinni, hogy mutassák be nem csak a kárpátaljai gasztronómiai hagyományait, hanem azokat a kézműves termékeket is, amit itt az ügyeskező asszonyok, férfiak készítenek bármiből.